És sokszor megfogom a kezedet, akár csak egy idegenét, és sokszor a szemedbe meredek, és a szemed egy kút, hideg, sötét és mély. És sokszor látlak ágyadon, ha átkarol a fájdalom, és mégis márványhideg az arcom, és mikor te alszol, én nem alszom. És sokszor átölellek csöndesen, szívdobbanásaidat búsan lesem, és míg a tündérek körül dalolnak, én megsiratlak, mint egy rég halottat. Kezembe veszem kis gyerekcipődet, játékait, poros emlékeit, és kérdelek, nem integetsz neki? Nem félsz a percektől, míg zúgva jönnek, és elrabolják sűrű hajadat, és gőgösen előrehajtanak? Sokszor meg, mintha koporsó szorítana, hűvös szemfedőt akar el, és jól tudom, ez az a fej, amelyre rájő a halotti sipka. És mégis itt vagy, most szólok veled, fogom kezedet, és olyan meleg. Mondd, hogy lehet, hogy lázadozva végre lerogysz a ravatalvak szőnyegére, és csak hever szomorú halovány az éjszaka fekete bánkosán. Hogy lehet, hogy egyszer lehunyod a szemedet, és örökre úgy maradsz? Nem értelek.